Na, hello mindenkinek! Van itt valaki a frekvencia sávon, vétel? Jó estét kívánok mindenkinek a csatornán. Én a harmadik kerületből itt vagyok. És hogyha valaki vételezne engem, akkor kérem válaszoljon. Köszönöm. Ismételje kérem! Ismételje, hogy nekem akartam mondani? Ja, Üremi Józsi, önnel már beszélgettem körülbelül egy éve. Egy éve beszélgettünk utoljára szerintem. Én még a szomszéd hegyen vagyok. A Csúcshelyi a harmadik kerületben, a Csúcshegyen. Oké. Akkor ez már szerintem jubileum. Hát a riportom hullámzó, de amikor jól beszóltál az előbb, abban a pozícióban 5-9 volt, tehát hibátlan. Most ugyan nem tudom mi a helyzet, de valahogy most egy kicsit hullámzó volt a történet. Na vagyok véte. Én 2016 óta rádiózok amúgy meg, és már lehet magázódni is, vagy tegeződni ebbe a rádióba, mert ez egy olyan rádiós kör, ahol mindenki tud tegeződni, meg magázódni, de inkább tegeződni lehet, ugye? Így van. Nyugodtan tegeződhetünk, persze. Na, én őszintén vagyok, nem emlékszek erre a húsóra a beszélgetésre, de ha te emlékszel, akkor tök jó. És gondolom nincs meleg fönt a pályán, igaz, Vétel? Igen. Na. Mi a rádió, mivel forgalmazó, Vétel? Hát azt még nem találtam ki, de már elég régóta rádiózok, csak hát nem olyan hobbiszerűen, de nem olyan régóta, mint önsz, vagy te. Mint te már biztos, hogy 15 éve ezt csinálod ilyen Baufengel, vagy nem tudom, de én egy Cobra Mixtrótal rádióval beszélek, meg van egy ilyen Baufeng rádióm is, ma vettem 8000-ért a piacon, és tök jó állapotban van, és tök jó. De azt, hát az most itt, azt nem tudom beüzemelni, úgyhogy adásokat tudja szkennelni, mert azon nincsen ilyen képernyő. De van egy másik rádióm, az a neve, hogy Brondi FX kötőjel 200-as típusú. Azt is a piacon vettem, 200 forintért, és tök jó, vagy bocsánat, 1000 forintért. Ezt meg amivel beszélek, azt meg 200 forintért vettem. Tök jó, hát az óránál, hogyha van pozíció, akkor teljesen jó, tök mindegy milyen rádió, csak valami kijön belőle és szóljon, legyen rajta antennaja. Jó, hát PM-re persze lehet forgalmazni, semmi gond nincs. Semmi probléma nincs. Hát figyelj, onnan azért el lehet érni állomásokat, főleg aki esetleg ilyen stabil állomással beszél. Igen, én azt hiszem 60 is be tudtam szkennelni, vagy be tudtam fogni még pár hónapja, amikor beleszóltam annak az embernek, de nem mindig szóltam beleszólni annak a bácsinak. Ő 70 pluszos, vagy 70 éves, és azóta rádiózik, vagy már több 10 éve. Nagyon régóta ezt csinálja a Baufeng rádiójával, és tök jól csinálja. Na, az a lényeg. Jó van. Hát kurjongassál, szerintem lesz még itt állomás, aki bedobja magát. Akkor jó rádiózás, sok szerencsét, és akkor meg ne fagyja ott fönt. Na, van valami, akkor vagyok vételen még. Köszönöm, akkor szia! Oké, hello!